Megyünk. Jó. Can you dig it? Most múlik pontosan. Bannika! Alade Bannika! Gyere már haza, van egy meglepetésem neked! Nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik mennydörög, ez tényleg szerelem. Látom, hogy elsuhan, felettem egy madár. Tátongó szívében, szöges drót csőrében szalmaszál. Magamat ringatom, végül landol egy almafán. Az Isten kertjében almabort inhalál. Vágtak még tovább veled az éjben, az álmok foltos indián lován. Egy váltos szívre meg a konyhakésben, talpam alatt sár és ingován. Asszony, mi ez a zene? Ez a zene, ez valami szép. De gyere csak közelebb is, majd megmutatom. Azóta szűnt. Jó. No, ügyesen dobd el a kanyárba. Meredten nézek a távolba, otthonom kőpokó. Szilánkos mennyország, Basszál szájba! folyékony torsz. Asszony, ezért még kellett letoljam a gatyát. Jó. Nekem a lélek a fontos, nem a tást. Azt örökké jegyezd meg. Vartalok, elhagytál, Csengő Zolival megcsaltál. Ha Zolit elkapom, felakasztom, mert tiszta szívből szeretlek. Mit csináltad ezt velem? A szukkot és én fizettem, te soha semmit nem fizettél, mely turkálóba.